Halli srácok, üdv mindenkinek! Én Vinyo vagyok, ez pedig itt a Little Orpheus. Ezt fogjuk megnézni srácok, úgyhogy indítsuk is el. Remélem minden szuper hang. Itt lejjebb vettem itt a dolgokat. You are Comrade Ivan Ivanovich Privalov. In 1961, you were selected for the Shukovgrad Interonaut Exploration Programme SSSR. Despite failing your basic physical and being caught cheating on your entrance exams, on the morning of the 12th of April 1962, you boarded a rocket drill containing the experimental device Little Orpheus, with the purpose of descending through the Earth's crust to discover the relative hollowness of the interior and its suitability for colonization. No, you've lost me, General. Did I do what? You and Little Orpheus were dropped into an extinct volcano to drill to the center of the Earth and find out if we could establish a city there. Note, if you will, that this date is over 3 years ago. Jó gyerekek, elég jól néz ki, ahhoz képest. Jó, oké. Elhúzza a lábad, gyerekek. Tök jól néz ki, srácok. Ugrani tudunk egy kicsit? Nem. Hatalmas gombák. Ivan Ivanovich, can you describe Little Orpheus to me? Ez valami orosz. Of course. It was large and round and had something of a disagreeable smell. I was referring to its technical specification. Well, General, I am no man of gyerekek. science, but it had this Megvan a radio jump thing is. that I was Jó. supposed to use to let the surface know I had arrived, and some sort of battery Igen. wrapped in this lead box. But I was told to not touch anything under any circumstances, and I did notice the engineers who worked on it were quite a shifty bunch. Oké. Az leszakad? Nem mertem, gyerekek. Aha, ez is összejött. The Jó. Little Orpheus device contained a radio transmitter Gondolom capable föl. of sending a signal through miles of solid rock. In order to boost this, a powerful energy source was Igen. required. An atomic bomb, Ja, jó. Comrade Privalov. An atomic bomb that you have lost somewhere below the Earth's crust. Ah, yes, that bomb. Of course, General. I can explain everything. Oké. But it is a long and somewhat complicated story. And let me assure you, this is not a case of milking chickens. But you won't understand where your bomb and Little Orpheus has ended up unless I start at the Jó. very beginning and you let me tell you where I've been for the last 3 years. Oké. Majdnem. Ez egy ilyen történetes valami From lesz. the gyerekek. beginning, then. But this had better be good. Good, General. It's more than good. It's extraordinary. Hú, de jól néz ki. And it began like this. Dinosaurus. Ajha. Valami ilyesmi dolgok lesznek benne, biztos vagyok benne. Nem biztos. Ja, ugye itt lezuhant. Aha. Első fejezet.
An extraordinary sight. Nagyon jól néz I ki. realized this must be the fabled land Na ne, of oda átugrik, Plutonia, gyerekek. as documented by the brilliant scholar Obruchev. A trail of Nem, destruction, carved by the rocket drill, led down into the wild and mysterious jungle. The rocket drill itself must have snapped in half somewhere below Kamchatka. Szerintem And erre little gyerekek. Orpheus bounced out and became lost in that prehistoric forest. Oh, If I was Figyelj. ever to get home, my mission was clear. To Hogy find pattog? little Orpheus. Oké. Ez a víz azért ez biztos jó esett. Aha, a fizika is egy kicsit... Aha, lassabb. Aha, tök jó. Eléggé úgy néz ki, hogy... Ja, nem tudtam, hogy miért. Azt hittem, hogy valami bejátszás lesz a zene miatt, hogy valami fog történni, de nem. Valami hangokat hallok I egyébként. steeled myself and plunged deeper into that prehistoric jungle where insects the size of dogs buzzed around. Dogs. What sort of dogs? I beg your pardon, General? Large dogs or small dogs? Big like an ovcharka or small like a barlonka? Does it really matter? Of course. Detail is all Eddig jó. important. Gyerekek. Avcharka then, General. The size of an avcharka. I find it very hard to believe. Nekünk mesélik a Find it történet, easier if they were hogy the megy size a of a játék, és banka? közben No, mesélik itt a but I am dolgokat. enjoying your attempts to persuade me. Azt hittem rövid lesz. Gondolom én erre. És meg lemászunk? Ja, csak ja igen. Itt mászunk. Most nem erre. Ugorjak le? Jó. Ja, itt egy inda, figyeld. Az igen. Figyeld már. Tarzan. Ez jó volt, gyerekek. Aha, figyeld. Van egy kis pici fizika is, azt hittem, hogy jobban le fog... Another part of the rocket drill. But still no sign of little Orpheus. Ezek vajon az űrhajó darabjai, vagy? Aha. Ajaj. Sietni kell? Remélem nem. De ugorj már le, haver. Oké. Az komoly, gyerekek. Várjál. Hát miket nyők velem együtt? Tehát nem túl egy izmos űrge. De ahhoz képest jól viseli itt a dolgokat. Figyeld már a Tarzan. Azt hittem, hogy nem jön össze különben, de jó. Ott egy dinó, gyerekek. Szerintem... In the trees, I could see huge beasts, larger and more ancient than any known to our modern De nem times. mászik, gyerekek. Nem fel. Could it be that Obruchev was right? And deep below the Earth's surface, prehistoric monsters still roam freely. Yes, yes, but Monsters. little Orpheus. Little Orpheus lesz nekem, azt hiszem. Jajjaj. Nem kapja el! Akkor lehet, hogy egy kicsit... De itt hogyan, gyerekek? Nem megy el odáig. Ja, és akkor itt hogy? Sikerült.
A legalját kellett. Ja, de várjál. Az inda az visszajön? Ja nem. Hú, gyerekek, ez kemény. Ja, és akkor itt jön az inda. Ja, nem. Majdnem megeved. The terrible lizard intent on making a snack of me was none other than the most awful of the monsters, the Tyrannosaurus Rex. Oh, now you are an expert on dinosaurs. Oh, hardly an expert, General. Just educated by the best schools in the world, like all good socialists. And I remembered one crucial thing. I'm listening. Well, its greed is without bottom, its hunger is ferocious, but its brain is absolutely tiny. So, it can roar and roar as much as it likes, but it will never be a match for the sharpened mind of the good Soviet worker. Hogy felemeli a It térpi. was a plan. Tényleg is. Outwit the monster. Mesélj ez a történetet, úgy néz ki. Ajaj. Aha. X. Jó. Van itt buddy, gyerekek, van itt buddy. Ugorj csak fel. Úszás mi? Imagine my shock Igen, and gyerekek. surprise to find in that clearing the last part of the rocket drill. More shocking was the fact it had been ransacked. Someone had made off with the tools, the weapons, the rations, and the spare parts for the Pragviev. I began to suspect foul play. Mi így zuhant le még Perhaps little Orpheus was not lost at az ő all, repülőgép, hogy még... but stolen. All I could do was follow the trail further into Plutonia. Még működik neki, ami a fené? Aha, csontok, legyek. Oh-oh. Spuri, öcsi. Jó, jó. Oké, azt hiszem elment. Ajaj. Ajaj. Hogy nyög, gyerekek? Itt van. So we all agree this was the fabled land of Plutonia, do we? I don't Simán remember eléri? accepting that. Nem. I will admit it might not have been De ne ugorj Plutonia fel. if you are prepared to accept the dinosaur. This isn't a negotiation, Ivan Ivanovich. General, you can disagree all you like, but there's very little you can do to persuade me it wasn't a dinosaur. I might not be able to persuade you, but I can always help Okay. you short. Ezek miért mozognak? Mi az? Jajaj. Gyere, gyere. Gyere.
Itt is meglát. De nem fogja meg a izé. Nem. Elképzelésem sincs, hogy... Jó. Uri. Az ott el van magával. Jaj. Jön, azt hiszem, hogy jön. Aha, ott jön. Egy kis tarzanozdi. Félnek a kép, hogy elkaptam. Figyeld ma, tojásba. Na ne. Figyeld. Ja, hogy ebbe kell így elnézni, mi? Hogy ja, a tojás nem fogja bántani. Aha. Ha. Oh-oh. Nem tudtam, hogy most merre menjek. Itt van egyébként. Hát csak én vagyok ám, senki más. Nézd lefelé! Engem, vagy úgy? Vagy úgy? Úgy. Lefelé néz. Úgy. Elmegy. De jó. Figyeld. You hid in an egg. Yes, General. I hid in an egg. I am glad to hear your military training was not wasted. If only I had a single legion of men as brave and ingenious as you, with only 100 men equipped with eggs to hide in, we could roll across Europe in a day. General, are you mocking me? You are as sharp as you are brave, Tavarish. Ezt megúsztuk eddig úgy. Ja. Azért ne kiabáljuk el. Remélem, hogy... Ja? Hát úgy nézem, hogy nézni kell, ezt kell vetni. Várjatok. Alapból ugrik? Ja, hogy innét mi? Értem. Értem. Kicsit mennyi azért föl, mert... Hogy? Föl? Oksa.
Jaj, de várjatok. Vagyok. Jó. Eléggé köhög szegényem. Aha, ott fel mi? Ja, de akkor hát gondolom én nem ugrik. Meg oda se. Ja. Értem én. Tiszta bad is lesz, mire az összes ilyen... Jó, szerintem jó lesz. Oké. Igen. Ezt is kihúzni. Ja. Ja. Ja, jó. Vissza. Go back. Na gyerünk. Hogy. Remélem az a valami nem kell. I couldn't believe it. I still struggle to believe it. Tök jó, hogy csak egyenesen kell menni, gyerekek. City, buried in that jungle deep below the crust of the earth. Who would have thought it was possible? Who indeed? It is, of course, a shame you didn't think to record the moment for posterity and help us all to get over our disbelief. But I did, General, I did! My training was excellent, and I immediately took out my comsamoliets and began to document all I could. Ott biztos nem tudok fölmászni, mert ott van ajzé. Kő. Hát ott. Itt valami izé lesz, gyerekek. Mert ugye ha azon másztam volna fel, ott nem enged. Ott a beton. De is erre mi van, gyerekek? Ja, nem, jó. Na, menjünk. Oké. Szerintem alig kell tolni, nem? Ja igen, és akkor igen, úgy tudok majd fölmászni. Where is this camera now then? General, yes. What of course I meant to say was my training was excellent, and I immediately reached for my camera. Nem is úgy gondolom. Only to realize it must have been torn from my utility belt in the crash and lost forever in that forgotten jungle. Jó. Assza. Jó. Elég lesz az nekünk, gyerekek. Nem toltam be teljesen a falhoz. Kiderül. Nem jó. Oké. De szép az a kék növény. A horrendous beast had returned and was hungrier than ever. Perhaps it was angry it had been fooled by an Éhes és mérges. That is unkind, General. It may have been small of brain, but it was grand of stature. Whereas you, Ivan Ivanovich, are lacking in both departments. Presuming there were no more eggs to hide in, did you have a new plan? I did, General. Nagyon néz ki. Please, do tell me, Aha, what was this brilliant plan? I ran like hell, General. Nem is megenni akar, hanem inkább szivatni. Ez a dino. De valamennyire élvezni is a dino, hogy szivat. Meg nem ér el, jó.
Will our intrepid yet doomed hero survive the jaws of the ferocious dinosaur? Will he meet his end miles underground as an aperitif for a ravenous raptor? What dark secrets could be buried in the lost city of Agartha? Will the general ever discover the location of his lost bomb? All of these questions and more will be answered in the next exciting episode of Little Orpheus! Ez most mi, gyerekek? Ja, Play Next Episode. Ja, értem. Aha. Lost? Aha. Ezen, ugye? Oké. Okay. What luck! What a miracle! One moment I was rushing into the fetid tonsils of that horrible monster. The next, I was plummeting downwards to the jungle floor beyond its reach. I prayed I would land on something soft. Perhaps your head. But nothing could have prepared me for what was about to unfold. An epic saga of pride, power, and revolution. A struggle for freedom, the likes of which our world has never seen. And it happened like this. Ezek a világos színek itt, ez a vörös. Hát a sok szokásos bejátszások azok. Na, menjünk. Úgy gyerekek, eddig hogy easy volt, lehet, hogy már nehezebb lesz. Ja, azok még? Who were those strange, gentle monsters who towered above me? I could only guess they were the lost tribe of the BenQ. Jó, amíg nem Earlier bántanak. race of people. But why were they so fearful of those ancient gates that lay just beyond their village? And why did they seem to recognize me? Why? Jó, én itt sem voltam. Yes, I'm also wondering. Arra, oké. Hangcucc, General. Who was I to question such things? Trapped as I was deep underground. I was more curious, I must admit, about the location of little Orpheus. Ajaj. You talk of a great city, a mighty power. Yet your BenQ squatted like savages in huts at its boundary. They did. And the answer to that mystery lay beyond my grasp at that point. Ez mi? Because it was a wonder, it truly was. XZ Interact, de várjál. Nem jó, vagy valamit kell csinálni, de nem. Az oké. Okay. Ja, értem. Oké. Okay. The lost city of Agartha. I hope I may one day see it myself. Oh, General, if only you could. Unfortunately, as I shall explain, should you seek Agartha now, you wouldn't find it. It has been utterly destroyed.
Most srácok, én kicsit, mint amíg úgy... Kicsit hangosnak ítélem meg. Utterly destroyed? Utterly, General, a tragic loss. A convenient loss. I imagine archaeologists weeping as I tell you. But most importantly, before we continue, you must understand one crucial fact about its destruction. Which is? It wasn't my fault. Tehát fér? Hát. Nem. A csúszás se engedte egyébként. Nem tudom csúszni. Fogok egy jumpot. Jó is tettem. Ezek egyébként mi lehetnek bezárva ide? Valaki itt... valami... Valami gonoszság van itt, gyerekek. Kicsit menj feljebb, úgy. Hát nem szép, gyerekek. El is. Észrevették a biztonságának, és kapott egy ilyen. Hát változott ő is ilyen zombivá. Those poor, unfortunate Minkf, trapped and Mi meg kidnapped, szépen lelépünk, mi? dragged away only to return as vicious foot soldiers to some Okay. unknown tyrant. And yet, there was something familiar about the Stokovna they were forced to wear on their heads, which I was sure were being used to control and enslave them. And what was that? General, it curiously itt resembled megint the a izét kellett radio sets I alkalmazni. used Ja, to értem. tinker with as a child. Radio sets? It was very curious. It was very curious. It was extremely curious. De jó néz ki, gyerekek. Jó megcsináltam. De várjál. Ja, jó értem. Itt szerintem nem fog tudni. Várjatok. De. Fordulj vele szembe. Úgyis jó. Ez akkor itt jó helyen van, ugye? Igen. Jó. Azt hittem, hogy megint kell vele valamit csinálni. Most menjél, gyorsan. Mi kettő is van? Na ne. Spuri, haver. An ancient technological metropolis, powered by a glowing resin, carved from the very earth? A glowing resin carved from the very earth. Do you see, General? I fear you are about to enlighten me. És itt. Jó. Little
Orpheus must have been drained by the impact, but whoever had stolen it and brought it here was no doubt planning to use the agarthan resin to charge up the atomic bomb, restoring the device to its full potential. What sort of man would come up with such a monstrously reckless scheme? Perhaps the type of man who has Yeah. such limited understanding of atomic energy that he thinks an ancient Yeah, watch. metropolis can be powered by shiny marbles. Oké. Azt hittem leesik, gyerekek, eskü. Ja, és akkor arra? Nem. Ja nem, mászni kell. Ja, vagy vissza le? Ja igen, a golyót kell. Vágom. Hát most így fogom így görgetni. Tehát ilyen... internetétes irány, de mindegy, így is. Jó. Jó. Remélem nem lesz gond. Igen. Ja, értem. Megint lesznek. Na, az messze van, ugye? Ja, X-el kell. Ezt amúgy mikor vihetem? Vagy amikor eltűnik? Hogy nevetek is piszak. Jó, te nem láttál hogy semmit, ugye? Visszajön, akkor viszont lehet. Megállok. Nem lesz gond. De semmiképp nem tudnék felugrani. 100%. Ezt elkezdem így közben izélni. Ja, hogy az időre megy, gyerekek. Ja, lánc. Jó. És ezen vajon föl vagy le? Fölnézünk azért, gyerekek, ott nagy a fehérség. Ja nem, jó, akkor le. Ezt megvárjuk még itt. Jó. Bányászkodik. Gondolom becsúszás. Igen. De jól néz ki. Jaj, nem, ma megint? Látszik, most ezek fognak itt szivatni. Jó bírja azért. I am curious, Ivan Ivanovich. You talk and talk about this great subterranean city. De most már Yet gyerekek. what you describe sounds Ja, nem, strangely lefelé. familiar. Okay. It does in some way bear an Húzza a lábad, szegény. uncanny resemblance Oj. to the glorious architecture of Comrade Alexei Dushkin. Wouldn't you agree? Danyet, General. I have never heard of this great Tavarish Dushkin or his works. Interesting.
Because you were photographed Jaj, on jaj. the steps of his marvelous Vysoka na Krasnich Varotach, shaking hands with the Glavny Constructor. Ez That komoly. was the chief designer? The sweaty little fat man with the bad hearing? Mind your mouth, Ivan Ivanovich. And don't think you can distract Az me mi by lesz ott, destroying gyerekek? one of the great visionaries of our time. Without him, neither of us would be sitting here now. I must remember to thank him for that, General. De várjál, én nem láttam rendesen a izét. Ja, hogy az időre megy. Aha, jó van. Értem. Turizzál? Ja, hogy nem elég most meg az izé. Jó, tekerni. De várjál, hogy még megint nem lesz jó. Ja, nem lesz jó. Aha, aha. Na várjatok. Megtekertem és nem ment ki egyből az izé. Jó, fussál. Jó. Jó. Hogy óbégatnak azok a szörnyek. Jó. Jó, ismét ilyen barlangszerű valami. Húzzuk meg a kalantyút. Aha, jön a kis golyónk. Bárhogy nem csinálja folyamatosan a csúszást. Okay. Those enslaved mink were trying to stop me. I was sure of that now. I find myself sympathizing with them, I must admit. No, General, then I have failed to win you over. Uh-huh. A point of agreement. Ja, de várjál. A golyónk az hol van? Ó, észre is vettek. Jó van. Those enslaved mink were Ja. trying to stop me. I was sure of that now. I find myself sympathizing with them, I must admit. No, General, then I have failed to win you over. Uh-huh. A point of agreement at last. Ezt mondjuk nem értem. Hogy majd ide jön a golyónk? Ja, ide kell gurgatni, azt vágom majd. De várj, nem jön ki a golyó. Ja, ott a golyó, gyerekek. Az ki van zárva, hogy nekem vissza kell mennem és izé. Hogy arra kell majd ráugranom. Aha. Akkor viszont lehet, hogy át kell menni. Ezek fúra így fognak. Akkor viszont nem biztos, hogy az lesz a... Ezek itt nem fognak tágítani. Ezek folyamatosan nézik ezt a valamit. Tehát
Én befelé nem tudok menni oda, ugye? Abban a házba se, és itt sem. Na és ha itt... Nem. Ugye ott van fent a izé. Itt bemenni nem tudok. És ezt a valamit se tudom itt eltolni. Ja, mert ez kijebb van. Ez a valami, ez a kőoszlop, vagy mi ez itt? Nézzünk vissza, ugye én ezt megcsavartam. Hogy akkor valami árnyék fog... Vagy elijesztem őket akkor? De ugyanúgy nézik gyerekek a izét. Ez biztos, hogy nem. Ez biztos, hogy nem. Ez megint valami idő. Mert ugye... hogy ott valami... Ott fönt. Csak nem tudok rájönni, hogy mi a célja ennek gyerekek, ha én ezt itt megnyomom. Ugye fölmennek. Az rendben van. Ott egy ajtó, ami... Ha én itt visszamegyek. Vagy itt még egyszer meg kell ezt nyomnom? Így mi történik? Ott jön a golyó. Ja, hogy akkor most lesz jó. Most lesz jó. Jó. Oké. Most nem kíváncsi ezek gyerekek, hogy most történik. Mire bele kell menni? Elindul a gyerekek. Ja, ezzel együtt kell menni. Okay. Aha. Jó. I must ask again, General. Are you mocking me? That would be unprofessional, comrade. I will try harder to convince you then. It is, after all, a cautionary tale of unleashed tyranny. It is a cautionary tale of unleashed idiocy. But please, do continue. Okay. Komoly hely, gyerekek, valami, hogy világítok minden. És ki is nyílik. Jó, én csak futok, gyerekek. Gyorsabban, mint az a vonatszerűség. Ennyi? I stepped from the cable car onto a plateau at the center of the city, where a palace, a vast acropolis, stood. I was reminded of Chelyabinsk May I ask how you know of Chelyabinsk? Oké, megjöttünk. My Aunt Masha was a traveling tinker who married a beef investigator from Zlatoust. She told me of a secret but wonderful city in the west. An edifice of sheer power, humbly serving the will and needs of the people. Yes, Tehát nem olyan, unfortunately that story didn't end so well. olyan gagyi, hogy... No, that's what Auntie Marsha told me. And perhaps that is why I was also reminded of it. Because the moment I touched the floor in that place, I could tell something was very, very wrong.
Oldulj csak meg, kíváncsi ezek, akkor mi fog történni egyébként. Ja? Ja, hogy idő, gyerekek? The ground had begun to shake, alarmingly, and the whole city felt as if it was shuddering. I could only imagine what I would find in the heart of the vast temple. If it isn't a giant glowing marble, I'm going to be very disappointed. Ezzel kell valamit csinálni? Jó, nem? Oké, azt hittem, hogy le kell görgetni, vagy valami. De nem. A huge resin sphere that overshadowed all of the others. I caught glimpses through the twisted architecture. And it was then I saw him. Him? The thief, the enslaver, the tyrant, Az is komoly. sucking the power from this wondrous city as he drained the very lifeblood of the ancient civilization and drew it into the atomic embrace of little Orpheus. With a song in my heart, I raced onwards to stop him. Ajaj. Hol vagyok? Ott. Oké. Gyere, haver. Ezek a sziklák is, gyerekek. Ez mi? Ezt nem kell egyébként bántani? Úgy nézem, hogy nem, de hogy jön a... izé. Aha. Jaj. Jön még egy. Aha. Uri. Nyom neki. Nyom neki. Fogolj, ne nyög. Fogolj. De jó, na az ilyeneket nem csipem annyira. Jön a golyó, és akkor vissza kell mennem? Több mint valószínű. Hol vagyok? De nem fogja meg, gyerekek. Arra lennék kíváncsi, hogy így észrevesz-e, hogyha... Mindegy, nem kockáztatok. Tehát ugye... Magam előtt van a golyó. És... Az oké. Okay. De akkor ugyanúgy akkor előre kell majd menni, nem? A kíváncsiságból fölnéztek, hogy mi történik a fényre. Aha. Aha, ott van egy izé. Gyerekek. Gyerünk, messze. Jó van. Oké. Okay. Drained of its power, the magical heart of the city cracked, and it sent shockwaves through the world around me. A true monster general, willing to bring down the mountain itself upon Agartha and bury it forever in his ruthless scheme. I could not save that wondrous place, General, to my shame and regret. But
I resolved myself to avenge the Mink, to recapture little Orpheus, and to bring that tyrant to justice! Figyeld már! Ojaj! Ja, ez már én vagyok. Ez már én vagyok. Gyerekek, azt hittem, hogy magától csinálja, és nem. Hatalmas jumpolások, gyerekek. Will our plucky yet careless hero fall forever through those unknown skies? Will he discover the identity of the brutal thief commanding the army of the Menkth? What chance does he have of ever returning to his beloved homeland? How long can the general's patience last? All of these questions and more will definitely be answered in the next exciting episode of Little Orpheus! Jó. Oké. Ugye ez a kettő van meg, és akkor az Orpheus, Worms. Aha. Na jó, srácok, majd legközelebb innét folytatjuk, remélem élveztétek. Úgyhogy találkozom majd legközelebb is, srácok. Sziasztok!